Röpködtek a fűcsomók, porzott, fröcskölt a homok szerte szét. Megtalálta az apja a fegyvert, és bevitte a karhatalmistákhoz. Nem is foglalkoztunk azzal, hogy ezek után már számítani fognak rá, és ugyanezt, ugyanígy még egyszer megismételtük. Persze valójában számítottak rá, és perceken belül, hogy úgy mondjam, heves tűzharcba keveredtünk, mert a páncélkocsi nehéz géppuskája is lőni kezdte a dombot, a lövészárok alatt, előtt röpködtek a fűcsomók, porzott, fröcskölt a homok szerte szét. A páncélkocsiból kezdtek kiszállni a katonák, és próbálták megközelíteni a dombot. De hát ez nem volt olyan egyszerű, mert a domb és az országút között levő mocsaras, nádas rész és a tó akadályt jelentett a számukra. Meg kellett volna kerülniük az egészet. Mi a géppuska sorozatok között, ha tudtunk, visszalőttünk a mozgó katonákra, de pár perc múlva mondtam a többieknek, hogy vége, visszavonulunk. És akkor nem is féltetek? Abszolút nem. Nem volt semmi félelemérzet, nem volt rá időnk. Hát lehet, ha belegondolunk, féltünk volna, de eszünkben sem jutott. Ahogy az előző alkalommal is tettük, a lövészárok védelmében el tudtunk menni egész hátra, a Rózsa utcáig, és ott a Rózsa utcában lementünk a dombról a mi házunkhoz. Melyik volt a házatok pontosan? Hány szám? Akkor a Rózsa utca 19-ben laktunk. Az utolsó ház volt az utca azon az oldalán, a domb előtt. Volt még egy üres telek, mert a rajta levő házat lebombázták a háborúban, és utána már csak a domb. Persze a lövöldözésre, a nehézgéppuska erősebb hangjára már az egész környék fölfigyelt. Úgyhogy amikor mi kijöttünk a lövészárokból és elkezdtünk az utcában futni, akkor minket minden szomszéd a kapujában állva nézett. Engem ismertek, látták a fegyvereket a kezünkben, és azt is, hogy bementünk hozzánk. Mi gyorsan eltüntettük a fegyvereket a sufniba, mert gondoltunk, hogy itt hamarosan történni fog valami. Jönnek majd a karhatalmisták megnézni, hogy mi van. Úgy is volt. Jöttek. Mi a kertben leálltunk fát fűrészelni, aztán láttuk, hogy jön két vippon gépkocsi, rajtuk tucatnyi karhatalmistával, körbefogták a dombot, mennek föl, de hát már nem volt ott sehol senki. És mindebben az a legfontosabb talán, hogy a szomszédjaink, akik végignézték a jelenetet, és akiket biztos, hogy körbe kérdeztek, láttak-e valamit, egy árva szót nem mondtak, nem árultak el minket. Na de ekkor már mi is beláttuk, hogy ez így nem mehet tovább, nem lehet folytatni, be kell fejezni, és a fegyvereket is el kell valahová tüntetni. Az egyiket haza az egyik barátom vitte, az enyémet meg én a mellettünk lévő üres telken bedobtam a kútba. De a kútban nem volt víz, ezért még dobáltam rá 5-6 lapát földet, és ott maradt. Aztán elkezdődött az iskola. Jártam Vácra megint a gépipari technikumba. Bár nem sokáig, mert hát közben a barátomnál, aki elvitte a másik géppisztolyt, baj történt. Megtalálta az apja a fegyvert, és bevitte a karhatalmistákhoz. Azok pedig, gondolom, nem válogattak az eszközökben, és kicsikarták belőle a vallomását. Így mindannyian képbe kerültünk. De hát én már iskolába jártam, és mindenről semmit nem tudtam. Egyik nap, amikor az iskola végeztével ültem a váci állomáson diáktársaimmal
a lassan már induló vonatban, hallottam, hogy a hangos bemondó mondja: Vas István diák, jöjjön a forgalmi irodába. Nem tudtam hirtelen mire véljem, de aztán pár pillanat múlva sejtettem, hogy miről is lehet szó. Ezért csak ültem és vártam. Aztán pár perc múlva megismételték a hívást. Akkor szóltam a többieknek, hogy engem most hívnak, és biztos el is fognak vinni a karhatalmisták, mert hát történt valami, amiről ti ugyan nem tudtok, de majd szóljatok a szüleimnek, hogy nem megyek haza. Hát úgy is történt. Vártak már engem a forgalmi irodában, megbilincseltek, fölpakoltak egy oldalkocsis motorkerékpárra, és bevittek a régi váci rendőrségre, ami ott van a Szent Háromság szobor mellett, ahol ma a váci strand van. A bejáratnál már szovjet katonák álltak gépkarabéllyal. Ott engem levittek a fogdába, és elkezdődtek a fogdák és börtönök időszak eseményei. Melyik nap volt ez? Emlékszel rá? Hát ez talán valamikor november második felében lehetett, de nem tudom már pontosan megmondani. Ezután novembertől egészen márciusig én és társaim különböző fogdákban és börtönökben voltunk, amikor aztán végül én Aszódra kerültem, mert az ügyészség nem tudta bizonyítani a fegyveres támadásokat. Így csak fegyverrejtegetésért ítéltek el a fiatalkorúak bíróságán. Nem a statáriális bíróságon, nem halálra, nem börtönbüntetésre, javító intézeti nevelésre, mint elsőrendű vádlottat. A többieket pedig próbára bocsájtották. Azt gondolom, így utólag ez csak úgy történhetett, ha köztük is voltak olyanok, akik, ha tudtak, segítettek. Levittek tehát engem a pincébe, a fogdába. Ott bántottak is téged? Igen, előfordult, persze. Olyan módon, hogyha egy felnőtt úgy megver egy gyereket, hát az már szadizmus. Na mindegy, ott voltak már a társaim is, de nem egy zárkában voltunk, hanem több fogda helyiségben elosztva, külön-külön, más rabokkal együtt. A fogdáknak a falai át voltak fúrva. Így a lyukakon keresztül tudtunk egymással beszélni. A lyukak álcázva voltak, s nem voltak észrevehetőek. Amikor beszélgetni akartunk, akkor szedtük ki belőlük a ragacsos kenyérbél tapasztást, és így mindent meg tudtunk beszélni, hogyan védekezzünk, mit mondjunk, mit nem mondjunk, hogy még véletlenül se ismerjük el azt, hogy mi a fegyverekkel az oroszokra lövöldöztünk. Nem is sikerült ezt ránk bizonyítani, pedig fölvittek minket kihallgatásra többször is egymás után. És csak teltek a napok egymásba folyva. Talán 3 hetet eltöltöttünk ott a váci rendőrség fogdájában. A fogdában is orosz katonák őriztek minket, de ők barátságosak voltak. Kértünk tőlük néha mohorkát, meg picskit. A picski a gyufa, a mohorka pedig aféle durvára darált dohány vagy dohánylevél szára, amit ők szívtak újságpapírba tekerve. Ők nem bántottak minket. A kihallgatások sikertelensége olyan indulatokat váltott ki belőlük, hogy az előző kérdésedre elmesélem az egyik kihallgatást és durva verést. A diák sapkám, ami egy kék-piros szallaggal körbefogott kis peremű tányérsapka volt, mindig a fejemen volt. Rajta egy Kossuth címerrel, ami a forradalom jelképe volt. Még ott a kihallgatáson is. Ezen kezdett megőrülni a szerencsétlen kihallgató nyomozó. Hogy merek én bemenni hozzá,
egy Kossuth címeres sapkában, és leverte a fejemről. Tehát elkezdtek titeket kihallgatni, közben meg is vertek, ha jól értem, ugye? Igen, ezen a kihallgatáson is faggatott a nyomozó, hogy mit tudok a gödi fegyveres támadásokról, de nem tudott belőlem semmit, semmi neki tetsző válasz kicsikarni. Ezért aztán a düh csak fokozódott benne, míg nem vadul kirobbant belőle. Nekem esett, kaptam egy jó pár nagy pofont. Most lehet, hogy egy nagyon hülye kérdést teszek fel, ez egy igazi magyar ember volt? Magyar ember volt, valószínűleg a pufajkások, az ávolsok közül. Ezek mind a Rákosi rendszer legelkötelezettebb, legelszántabb, legfanatikusabb hívei voltak, akik mindenre képesek a saját rendszerük érdekében, védelmében. Tehát akkor ott úgy megvert ez hogy végül lehajoltam, összekuporodtam, a kezemet védekezőleg a fejem fölé emeltem, de csak csépelt, a földre lökött, akkor belém rugott, meg a hajamba kapaszkodva ráncigált, aztán csak megunta, belefáradt, lihegett. Közben a másik szobából átjött valaki, és valamit halkan megbeszéltek. Aztán visszavittek a fogdába. Sajgott mindenem, és a hajamból egy maroknyit tudtam kifésülni, amit kitépett, amikor ügyködött rajtam. Na, mindegy, volt ilyen verés, de ez nem volt egy egyedi dolog. A folyosón láttam például menet közben, miközben vittek kihallgatásra, ahogy egy idős, megfáradt ember állt a faltól fél méterre, hátra bilincselt kézzel, a homlokát oda támasztva egy ceruzának, aminek a másik fele érintette a falat. Így kellett várakoznia. Nagyon fájdalmas, kényelmetlen lehetett, gondolom, nem bírta sokáig. Ilyenfajta kínzások ott napirenden voltak. No mindegy, volt ilyesmi, de nem tudtak belőlünk kiszedni valójában semmit, amit akartak. Egy nap aztán bejelentették, hogy visznek minket Pestre. Kezünkbe adták a 2 géppisztolyt, kinek a magáét, betuszkoltak minket egy vipomba, egy nyitott katonai autóba, mellénk ült 4 fegyveres őr, és elindultunk az országúton Budapestre. Ott mentünk el a Gödi domb előtt. Láttam a dombot, és felvillant bennem, mit láthattak belőlünk az oroszok. Hát semmit, még a torkolattüzeket sem a reggeli fényben. Láttam egy pillanatra még a mi házunkat is. Az a terület akkor még nem volt annyira beépítve. Hát az ilyenkor előforduló érzésekkel néztem végig a környéket. Bevittek minket Pestre, az Aradi utcába, a Pest megyei rendőrkapitányságra. Az Aradi utca az első párhuzamos utca az Andrássy úttal. E 2 utca fogja magába az AVH központját, ahova az Andrássy útról van a főbejárat. Tehát ez egy akkora háztömb, hogy az Andrássy úttól az Aradi utcáig tart. Innen is, onnan is volt bejárata az intézménynek, amit magába foglal. Levittek minket a fogdába, de szerintem 3 emeletet mentünk le a föld alá. 3 föld alatti szinten vannak ott fogdasorok. Ott külön-külön betettek minket egy-egy fogdába, ahol szintén eltöltöttünk pár hetet. Itt is eredménytelen volt a kihallgatások sorozata, mert továbbra is ugyanúgy tartottuk magunkat a megbeszélésekhez. Érdekes dolog volt, mikor átraktak egy népesebb zárkába, ahol voltunk 10 is. Így fogalmaz a ma is aktívan alkotó, Felsőgödön élő festő a Fiúk a zárkán című festményéről.
A kompozíció egy zárkabelsőt ábrázol 4 darab emeletes vasárggyal, amiken fiatal fiúk ülnek, valamint a jellegzetes rácsos zárkaablakot és egy alumínium vizeskannát egyikük kezében, amiben a rabok ivóvize volt. Haloványan sejlik fel a képen a Kossuth címer és a lyukas nemzeti színű lobogó emléke. És ott valaki figyelmeztetett, hogy nehogy válaszoljak, ne beszéljek senkinek semmiről, mert vannak itt úgynevezett vamzerek, vagyis besúgók. Betesznek a zárkába a rabok közé egy ilyen besúgót, Mintha ő is rab lenne? mintha ő is rab lenne. Elgondolkodtató, de valójában így volt. Aztán jókat beszélgetnek, a gyanútlan áldozattal, kikérdezik, az pedig mit sem sejtve elárul dolgokat, mert azt hiszi, hogy hasonszőrűek között van. És akkor már, akkori szóhasználattal mondom, le is bukott a szerencsétlen. És volt is erre példa. Volt ott egy nagyon közvetlen rabtársam, aki mindent akar tudni rólam, de az égvilágon semmit nem mondtam neki. Hát itt sem mentek velünk semmire. Végül is eltelt itt is egy jó pár hét, és akkor megpróbáltak minket valahol véglegesen elhelyezni valamelyik fegyintézetben. Ismét kezünkbe adták a géppisztolyokat, beszállítottak egy autóba, aztán vittek. Elvittek minket Budára, a Mosonyi utcába, a Főutcába, a Katonai Börtönbe. Először oda mentünk egyébként, de nem fértünk el. Vártunk egy darabig a folyosókon, kísérőink tárgyaltak ott valakikkel, de nyilván nem volt helye számunkra, aztán vittek tovább bennünket a Markó utcai börtönbe. És ott sikerült elhelyezni minket 4 kölyköt. A smasszerek leföl rohangáztak a zárkák előtt, és ordítozva, fenyegetőzve próbáltak rendet teremteni. A Szőlő utcában tudatosodott bennem aztán, hogy megúsztam.